A vérmintákat elemzik ezekben a helyiségekben a kisvárdai Szent Damján görögkatolikus kórházban. Folyamatosan dolgoznak a különböző diagnosztikai gépek, hamarosan azonban új eszközök váltják fel ezeket. Építészetileg is teljesen megújul a laboratóriumi osztály, így modern és betegbarát környezet fogadja majd a pacienseket nyár végétől. Egy határon átnyúlós projekt keretében belül körülbelül, vagy közelítőleg 1 millió eurós támogatást nyertünk el, és a Szatmárnémeti Kórházzal és a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei kórházzal közösen egy projektet valósítunk meg. Ennek a projektnek nálunk a leképezése az, hogy a laboratóriumnak az épületrendszere teljes egészében felújításra kerül, és ebből a projektből fogjuk megoldani az itt működő laborautomatáknak is a cseréjét majd. A laboratórium átköltöztetése már elkezdődött, a munka azonban nem áll le, a vérminták elemzését egy másik helyen végzik majd. A munkálatok nagyjából fél évig tartanak, augusztusig így a páciensek fogadása is új helyen történik. A vérvételt és a leletkiadást a második emeletről a földszinten lévő szakrendelői folyosóra költöztették. A projektünk már több éve tervezés alatt volt, és tényleg most értünk ahhoz a ponthoz, amikor a megvalósulási szakaszba fogunk lépni. Felkészültünk arra, mivel a laboratóriumi tevékenység az év minden napján 0-24 órában kell, hogy működjön, mert kiszolgálja a kórháznak a laboratóriumi vizsgálati igényét, a településeken, környezető településeken élő háziorvosoknak a laboratóriumi igényét. Ezért ez a laboratórium nem állhat le. Olyan megoldást találtunk, amely egy másik kórházi területen kialakításra kerül egy költözés követően a laboratórium, arra az átmeneti időszakra, amíg itt a felújítás történik, illetve a szakrendelői részre helyeztük le a mintaviteli területünket, és ez már ezen a héten hétfőtől elindult, jövő héten pedig a laboratórium teljes egészében már egy másik helyen fogja megkezdeni, még igaz a régi gépekkel, automatákkal a működését, de folyamatosan fogjuk biztosítani a laboratóriumi igényeket. Nem ez lesz az egyetlen felújítás a Szent Damján görögkatolikus kórházban. Március közepétől a sürgősségi betegellátó osztályt is rekonstruálják az intézmény épületében.